Téli éj. Vad téli éj. Sűrű hópelyhegesnek. Szélvész ragadja. S hát, ha nem hópelyhek, talán egy őrült gondolatjai, vagy összetépett lelkem rongyai. Közelg az éjfél, fenn virasztva várom, akkor kísértet látogat meg 3. Szent háromság, mely egykor vezetett. A hit, a remény és a szeretet nem élnek többé. Meggyilkoltatának. De éjfelenként sírjukból kiszállnak, s felém lebegnek halvány képeik, s a régi szép időt emlegetik. Szétszaggatá a felleget a szélvész. Tekintetem a csillagok közé vész. Olyan sötét piroslók fényeik, miként ha vércsepp volna mindegyik. S ki mondja meg, nem vércseppe a csillag. Hisz itt a földön oly sokat gyilkolnak. Ábel szívek fölfecsent vére ez, mint a zsivány föld csillagnak nevez. Veszed szélvész, te még mindegyre tombolsz, a fellegekbe és hajamba markolsz. Ki akar ottán tépni fürtimet? Tépd ki inkább, tépd ki szívemet. Hogy dobog-e szív? Szinte félek tőle. Úgy, mint a kő, mely várromokról dől le. Vagy mint a koporsónak födele, ha a halottat szögezik bele. Koporsó vagy te keblem, amelybe szívem élve eltemettem. Ó, szív, te élő eltemettetett. Ki írhatná le gyötrelmeidet? Megszűnt a vész. A hold is fönn az égen. Már béke és fény lebeg a vidéken. Hazamehetek hát, s lefekhetem. Mert béke és fény nem való nekem. Szalkszentmárton, 1845. december.